Messenger ló fejjel lefelé keresi az útját, a sötét mélyben népcecse bogyó kondenzátor, csillogó kincs, megenni vágyja, de nem mindegy hincs. Vajon ízletes, töpreng a ló, mi kondenzátor körül úszkáló, áramot tárol, nem gyümölcsöt rejteget. A szájsebészeten, hol az ég is tiszta, Péti csiga munkálkodik, nem is kicsit ügyes. Konvektív körökben létrehoz valamit, egy rendszert, mely körbe-körbe szétít. Harang alakú medve visla keverék, akarat erejével formálja a teret. Mezoléptékű ez a csoda, s mint egy ének zeng a csendben, ahol mindenki mereng. Cirkulár, konvektív, örvényik a léptéti csiga medve visla. Együtt a képzelet szívükben a ritmus, a tudás ereje teremtenek csodát, s a világ veleje. Így születik meg a rendszer, mely él és virul a szájsebészeten, hol az élet újra indul. Éti csiga medve visla művészek között létrehozott egy vihart, mely a szívekig ható. A légkörben pezsegve a felhő alakot öltenek. A rocker kecske dallamára, mint egy ősi varázslat. A szél húzza a húrokat, a villámok a ritmust adják. A konnektív rendszer zenéje, mely a lelket megfogja. Mezociklonok pörögnek, a kecske bólogat, a légnyomás változik, a hangokkal együtt szárnyal. A rocker kecske büszke, hisz ő terem.